Wow. No thanks. Nasus. I want Nasus too. Szia Lili. Mi újság? Eltelt a hét. Végre. Fuck. Akkor neked még most jön a rossz. Uh, Bing Bang. Warpath. No Slam. Na, az nem rossz hír. Sőt. Mipsy 2. Túl tanki. Amúgy. Kinda down. Ha nincs jobb. Túl tanki. We will see. Nekem nincs, de egyébként valószínűleg nekem lesz utoljára. Just sell everything. 200 feletti ping. Hát igen, az not fun. Az nem jó. Játszunk egy szamirát szerintem. Pozitív gondolatok miatt be fogjuk hitelni. Huntress. Az most hirtelen amúgy. Kapnak attack speedet, ami nem is rossz. Nem jó a spot. Obviously. De lehetne rosszabb. Úgy gondolom. Gargoyle Stoneplate. Mennyire rossz. Meg ha mások is játszanak Tricos Line-t, akkor it's actually fine. És nagyon kéne kardot szerezni. Izgultak a TPC miatt? Oh. Azt nem mindegy, miről beszéltek itt? Ki a faszt érdekel? Gratulálok Jack. Ezért vagy gyerekes. Valószínűleg nem lesz az a tippem. Ha ilyen negatív vagy. De jó lenne basszus. Zero to live with 50. Ez most hirtelen egyből a második ilyen megkeresés. Amennyiben ezt megkeresésnek hívhatjuk. Nem tudom most miért találtak meg engem. Jó lenne ölni egy unitot mondjuk így manapság. Nice. Nice. 20 gold. 3 loss. First pick.
Samira in the thing. Cosmic Hex, also not bad. Verte meg a gyász, valószínűleg bú. Birthday, BC2. Was? Pike 2, man. Great. És hogy vannak a hexek? Itt két lyukas dolgok vannak. Valószínűleg csak itt lesz a hex. Vagy itt is. És majd úgyis abban a hexbe játszunk dolgokat. Inkább leszek a baloldalt. Úgy gondolom. Baloldal looks better. Aztán max, hogyha jönnek cryohacks, akkor valahogy átdolgozzuk a dolgokat. Mert akkor vége! Vége! Mi van? Nem akartam annyira nyerni. Annyira itt még most manapság. Wagner? No. Okay. Crown of Demacia, amúgy I have no idea. This reroll maybe. Late game scaling. Rogue emblem, Vanguard emblem. Voyager Arbiter. Aha! Pike 2? Also have Pike 2. Eddig tartott a pozitív gondolatok. They piss me off. Jó lett volna 5 lose-olni, de nem tudom, hogy ezt lehetett volna, valószínűleg valahogy lehetett volna out-open-elni. I did not manage to do. It's fine. Jöhetne egy kis Orn. Samira. Amúgy nem túl jó ez az augment. Csak most, hát ez volt kedvem. Szerintem itt ki akarok szintezni 5. A Nasus be lehetne rakni, mert hogy 2, 5, 6, 7 ezen a 7 unit. A Nasus is oké. Okay. Where is Nasus? Ami nincs blitz. Two tanky fast 9. Call it a day. Damage itemet akarok először. Vagy frontline-t. What's a damage-et? A tier az jó lenne, mert Soulgine. Meg Protector. Szia. Oké. Okay. Soulgine Gargoyle? Vagy Sunfire? Even Shroud? Who cares? Who cares, honestly? Na sor! Tehát még mentem egy komoly gémet. Tehát, hogy a contest így Lissandra, mert hogy ő AFK-ból ő elment Lissandra rollozni. AFK meg Pandora. Items. Okay. Isn't it just restart the mission?
Vagy Twin Guardian? Na. Nagyon jó. Mi? Aha! Cheater. Etet a játék. Van egy kis bibi, valóban. Vége. Vége. Amikor a csalás. Szerintem I need lot more than this. I need lot more than this. De ja, ez egy jó. Ez egy előrelépés, úgy gondolom. Hát én úgy gondolom, hogy szamirázunk. Az nem jó? Amúgy kiesünk ezen a szaros ellen? No way. Ha? Ez miért volt ilyen közel? Ami nem is jó a bordja, ha. Mese. Mese szó. Yes. Is it better? Valószínűleg nem. Nem is nagyon kell, I mean... Yeah, no diff. Amúgy a Jackset ki lehetne 3-starozni. Csak valószínűleg nem éri meg egyébként. Hoppá, Riordian! Kéne Lost Spur. Gondolom AI fontosabb lenne egyébként. Anti is kéne, anti shred, damage. I need a lot of thing. Biggest fall off vagyok TFT-be. 360 LP-ről nullára. A Dumper Special-be. Játsszuk a gémet. De mindenki Bramble Westet épít. De ez is majdnem megvert. Azért nem tudom, crazy talk. Le is snipe-otja. Úgyhogy akkor lőttem fel a streamet, amikor már bevlogott, de... Oké. This has to be it. Who am I losing to? No one. Hát, vagy na... Pályákok ellen lehet. Who cares? Red buff. Ami milyen rossz a red buff, nem is rossz. Red buff fine. Igen, most ebből ki fogjuk farmolni. Jax? Ordit. Kajsza. Diana. Ki kéne szintezni most egy bastionért szerintem. Igen, az a cél amúgy. Amúgy lehet solo front, így. Roll. Vagy csak sell the Jax, probably just sell the Jax to make 4. Remélem nem valami atyúristen bordáló dologba. I mean, one star everything. Surely. Surely. Szia! Sztok amúgy, szia matyú sziadalma. Ez a Red Buff későbbiek folyamán még fejtörést okozhat, de most I had to. Ha? Nice, nice, nice. Itt igazából már egy-két körnél megéri szerintem ezt kivenni. Orn. Okay, Orn has to go in. Just drop these amúgy. Új.
Like this. Ramuszt el lehetne adni, de egy goldet bukok, szóval I'm dumb to hold it. Mi van?! Bocsánatot kérek! Ez nem úgy van, hogy at the furthest enemy! Fú... Akadjon meg a torkám valami. Jaj. Sorry. Ha! Ha ha! Ha ha ha! Oh! Yes! Amúgy nekem... Azt nem tudom, elhiszitek-e, de hogy nekem, én a saját csetemre nem tudok írni. Mert nincs ott a izé. Nincs ott a basic izé. A hely az írásra. De érted, a saját csatornámra nem tudok írni. Mese. Hát nekem nem probléma így. Majd megfixáljuk későbbiek folyamán. I'm done to hold these units. Vex. Orange. Orn 2-ig rollolnék amúgy. Nice. Esetleg még egy Orn. Egy of Samira. Akkor jó. Valószínűleg csak tovább menj 8-ra és rollunk ott, mert amúgy szerintem az Orn az kell. Vagy csak kifarmoljuk Steamrollból. Még előbb-utóbb jönni fog a fekete leves, amikor veszítünk szerintem. De ez így egész... A kurva szar spotból egy egész jó spot lett így Restart Missionből. Sunfire Boards. No, I have it. Savage Bean amúgy lehet. Best Friends. Az annyira nem. Vagy csak Implants és kapunk egy BS Sword-ot, 100 HP-t, meg... Mennyire rossz? Annyira nem. Rollni kéne egy... Mert hogy ezek felesek, ez plusz egy Orn. Igazából ezt a kettőt el is adhatjuk. Durva a bort kicsit. Aurora 3. Mert ezeket megír oldalni itt Stage 4 elején, nem fogunk vele olyan sok ekont. Szóval egyet. És viszont a Corki playerekkel meg jól kibaszunk. Akik vannak egy páran. Szerintem most lehet megver engem. Corki egy, Vega Corki. I mean, just no fucking way, man. A BS-szöröt oda kellett volna adni ennek, hogy statot kapjon. Ezek a szamirák, ezek nem túl combosak amúgy. Like... 9k damage egy 3-as szamirával. This game is very good. I love this game. This game is the best. Igen. Hogy a Subservice előtt már ilyen nem legyen. Hát Corki... Corki... Amúgy vicces, hogy... Ő hitelt. Amúgy itt Loki... nem éri meg kivenni. 3 Space Rubier nem éri meg. A Samira amúgy... Oké, nincs AIM. Odaadjuk neki bónusz stat. LeBlanc 2. Az a baj, nincs befejezve a 3 damage, vagy defensive item, de... És mi az Arbiter? Nem damage.
Nyernem kéne, de nem úgy tűnik, mint aki nyerni fog, hanem mint aki veszít. Nice! És minden kör nagyon fontos megnyerni. Úgy borzasztó, mint ez a Samira, nem fogok hazudni. Uh, jó ez. 30% yes. És I think it's just AI. I go for AI. Starabik 70-vel működik. Mi az, hogy mi az, hogy Starabik? Lehet, hogy nekem mindig végig a Starabik volt, vagy? Oké, most kimegyünk, és rólunk picit. Három Space Roof. Zaja. Mi nincs? Nincs Nunum. Akkor maradunk ebbe. Fontos lennének ezek a körök most, hogy nyerjünk tényleg. Három sornt kifarmoljuk Steamrollból. Az nagyon jó lenne. Így kell játszani, chat. Pozitív attitűd, és rewardolva leszünk. Tristar Samirat kifarmoljuk. Azért kezdtem el nézni, mennyi Nunu van kint, de aztán időközben azt elfelejtettem. Három. Only három. Zaja. Zaja kettő. Egy Nunu. Or just this. Maybe it's worth. Stable recommended. Ezt most nem tudom, kinek írta. Nekem? Ja, valószínűleg. Ja, a 7 TV-ről beszélgettek még. Oké. Okay. Five meeple. I mean, Varmok plusz egy glove, ami cards. És ugye annyira sokkal jobbat nem tudok eskingelni. Amúgy így valószínűleg csak így. Oké, ez still holding Korki. Kéne Nunu. Ramos 2. No. Korki 2. Azért annyira nem akarok holdolni. Ez és akkor ez. Yeah. Horner lehetne rollolni. Jó, ezt láttam valamelyik nap, így néztem a 7 TV emótákat, és ezt mondom, I have to. De egész jó, nem? Ki a faszom az a Mipsy? Nem tudom, kit néztem már, és neki volt vájtva. Valamelyik amerikai. És nagyon jó. Igen. Amúgy imádom. Nagyon jó.
Oké, így kell szamirázni, chat. Remélem jegyzeteltetek. Remélem mindenki jegyzetelt. Holdoljuk a korkikat. Kövigémbe. Diana. Ő még mindig nem hitelte, addig biztos, hogy nem fogom eladni. Ramus nem hitel. Az nagyon fontos nekünk, hogy ezeket a borrokat kicsit nehéz outplace-elni. Amúgy... I'm down to upgrade. A Rivent ő nem upgrade-elte. Szia, kis csetka. Az ON megakadt itt a fejlődésben. Az ON 3 az lassan időszerű lenne. Ez nem... Sooner or later I will lose. Because it's 2-star. Remélem nem ez ellen. I mean, I'm stronger than him. Nice stun. Elrontom. Négy Lulu Mansion, was? Top 4. És még azt hittétek, hogy lúzolni fogunk LP-t ezzel a gémmel. Egy Lulu. Amúgy... I'm kinda down to roll. Ez, hogy Korki egy Ramus egyelő top 4 amúgy, az... Én nem tudom, miről beszéltek most. Őszintén. Lulu Master Yi. Mi van? Mi van? A híres Lulu Master G? Amúgy ő megkapja szerintetek a statot? Úgy tűnik igen. Nice. Vagy a crafted item. Ez nem egy erős lobby. Meg also I high rolled a lot. Huntress. Kraken. Kraken is pretty good. Annyira... Hát lehetne itemezni itt most már őket, de... Annyira nem szeretném amúgy. Crazy, hogy ő így ő nyereget. Mondjuk iszonyat kombat. Oké, no way he's beating me, one star everything. Csak kimegyünk 9-re, Blitzcrankért. Még akár játszhatunk checkseket, de valószínűleg inkább csak dupla. Az nem fog kelleni szerintem. Dupla blitzet akarok majd. Ajaj! Ne! Nem lehet így vége! Jó, nem is lesz. Jó. Miért volt a Voyager nem a asszonyán? Azt tudja valaki? GG's. Még mindig nem hitelt. Ne! Picsász. Amúgy kimegyünk. Csin. Igen, az orr majdnem beröppelte. Elég nem jók az itemei a Ramuson. Nem tudom, elég fura ez a lobby. I mean, I guess no one hit it. Én ne, hát! Nem tudom. Mondjuk azért, na. Itt leholdoltuk őket picit. És 69 HP-n? Vicces számmal fogunk nyerni?
Like, amúgy... Ne, de hogy? Mese, mese. Riordian az magyar elvileg, igen. Én is úgy tudom. Búcsúztunk tőle. Kimenjünk 10-re. Another Kraken. I'm down, actually. Uh, akarok rollani azért. Jó a board. Remélem az upgrade-ek megmaradtak már, mint az etetés része. A HP-ztek. Egész jó kis board lett így. 14 streak. Ha lesz YouTube videó, ezt ki fogjuk rakni. Mert miért ne? Miért ne? És ezt nem tartotta meg? Az probléma. Ah, az baj. Mindegy, amúgy valószínűleg nem diff. Tehát, hogy... Na. Szerintem csak kimegyünk 10-re. Még egy Blitzcrankért, Jin 2 reményében. Csak Sona. Insane abort. Abort. Vagy... Reméljük megkapja, reméljük megkapja. Nem látom valahogy, hogy ő amúgy meg tud engem verni. 3 cost line-ok így amúgy nem rosszak, hogy 4 cost line a meta. Meg így, hogy azért amúgy kúra szar volt a spot, de beesett minden, meg ez a Evelyn ez segített. Nagyon. One more. Amúgy csak így. Ez így milyen. I wanna read it. It's too. Hát tök mindegy valószínűleg. De ha veszítünk, lesz egy kis scale még. Amúgy... Jó. Oké. Annyira nem gyenge ez a lobby. Like... Rogue Emblem, Glass Cannon, Group Hug. Egész jó itemek. De... Tény, hogy a top, a bot 4 az valószínűleg gyenge volt. Hát az igaz, hogy senki nem ment Fast 9-t. Hát senki nem merte bevállalni. Ne vegyünk el az érdemeimből,